Éppen lassan kezd körbeérni a sztori, mert amint megtaláltuk Nightingale szívét, ami most már eltűnt, láttuk, ahogy Saga Anderson ott áll előttünk, és próbál minket megszólítani. Tudtunk egymással beszélni, és Eden is úgy érezte, hogy valami történt, mert sokkal közelebbnek érzi ezt a helyet az otthonához. És kint New York felszínén megjelent egy épület, az úgynevezett parlamenttorony, ahol annó Alice-szel együtt éltek, és úgy érezte, hogy hívja őt az épület. Who was writing this poem? Me? Ki írt kinek? Írta ezt a verset? Én? Nem én. Az író első szava nem az utolsó író. A fény terrorával és az így vetett árnyékokkal a harmadik szem kinyílik, hogy kivetítse az éjszakát. Ez az a pillanat, amit le kell írni. Ez a szertartás, mely vezet majd téged. A barátaid majd találkoznak vele, mikor te már nem leszel itt. Oké. Valami más is alig várja, hogy oda menjünk már. Stepping to the murder site, I'd felt it, hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act, like a cloud of wrath. The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something had soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget, marking you, taking you for a ride, making you crazier. Érdekes. Caseynek valami rettentő maradandó volt akkor, amikor belépett arra a helyszínre, ahol a gyilkosság megtörtént. Szóval kíváncsi leszek, hogy emögött az ajtó mögött mi fog minket még jobban megbolondítani. Kék! Oh. Vissza a metróállomásra? Ó! Konkrétan visszajöttünk ide. Hát jó. Nézzük csak. This new plot beat would carry me deeper into the story. Jó, akkor ezek szerint a Murder Site-on gondolom kell használnunk egy új holmit. End of the line. Hadd nézzem, csak move the cursor. Oké, próbáljuk meg itt megírni akkor a folytatást. Feltéve, hogyha engedik számunkra. Don't write. But I am going to write. Ami megtalálom a megfelelő gyors gombot hozzá.
Missing FBI agent. Pedig pont itt vagyunk, nem? The dark place. The station had changed. I was closer now. Ellen azt mondja, hogy az állomás megváltozott, most közelebb vagyunk. Ó, tényleg? Ugye legutoljára azt láttuk, hogy ez az épület, ahol a feleségével élt, most hirtelen itt termett a felszínen. Ó, tényleg, oké. Our home in New York. Was I really this close to being home? Going up to our apartment? Would I be home? Or was this just an echo of the real thing? Even when the murder site had brought me one step closer to escape. Hát Ellen szerintem nagyon jól tudod, hogy mire számíthatunk, hogyha bemegyünk ebbe az épületbe. Megint csöng a telefon a közelben. The payphone at the edge of the plaza was ringing again. Hello? Hey, Alan. Thank God it picked up. I thought I lost you again. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper? To the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. That's fantastic, Alan. We're closer to getting out. We're making progress. Well, we would be if you would answer my damn questions. Last time we spoke, you were pretty worried about Alice. Did you ever check Parliament Tower? To make sure she really got out of the dark place? Well, of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. Be very careful, Alan. The dark presence is stealing from you. It can already manifest as your double. Scratch will come. Wait, hello? Oké, ez egy rettentő bizarr hívás volt. Egy ismeretlen hívó próbálta a figyelmünket felhívni arra, hogy nézzük meg, ellenőrizzük le, hogy Alice tényleg kijutotta a sötét helyről, és legyünk óvatosak, mert a sötét jelenlét, az entitás próbál tőlünk lopni, és már tudja magát úgy manifestálni, mint hogyha hasonmásunk lenne. Mr. Scratch. Oh, hello! Alan Wake! Time loses meaning here. How long have I been trying to escape? Long enough for Alice to think I'm dead. Oh. Eller azt mondja, hogy ezen a helyen az idő elveszíti a jelentőségét. Elkezdett morfondírozni azon, hogy olyan milyen régóta próbálhat már innen megszökni, kijutni. És talán már elég régóta ahhoz, hogy a felesége Alice azt higgye, hogy halott. 13 év, igen, bár szerintem ezen a ponton, ezen a helyen Ellen nem úgy érzékelte az idő múlását, mint ahogy kint a idézőjeles valóságban történik. Legalábbis én ezt így gondolom. Na? Writer. Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? Jöha! Készíted egy újabb hangfoszlányt, meg egy újabb elméletet láttunk, hogy Alice festményeiben elvileg rejlik információ arról, hogy Wake tényleg csak egy áldozat volt ebben az egész történetben, mert a szekta az ő szavait használta az írományaiból,
hogy mindenféle fajta mocskosságot csináljon, vagy pedig tényleg Ellen volt az igazi elkövetője a gyilkosságoknak ebben a történetben. És hogyha ebben a sztoriban Alice is itt van, az nagyon nem jó. Wow! Nagyon fullosnak néz ki egyelőre ez az épület. Tiszta piros padlós az a lift, azt a mindenit. Egy fotószett. Initiation 3. Alice's photo Haunting. equipment set to go off when the door opens. Alice fotós felszerelése, ami úgy volt beállítva, hogy akkor exponáljon, amikor a liftajtó kinyílik. Get out! Leave me alone! Alice! Alice! Hát, úgy hangzik, mintha Alice tényleg itt lenne. This is the door to my study, where I wrote my books. This symbol wasn't here before. Ez egy szoba ellen dolgozó szobájában, ahol a könyveit írta, viszont ez a szimbólum eddig nem volt az ajtón. Mi történhetett itt? Alice ebből a szobából kiabált, hogy valakinek menjen innen, hagyja őt békén, de lényegében nincs itt senki. Pick photos for exhibition posters. Válasz ki egy fotót a kiállítási poszterekhez. Oh. Zoom? Ismerős ez a hölgy. Sok fotók közül csak ezt tudom megvizsgálni. This is a photo of Scratch. How did Alice get this? Is he stalking her? Ellen azt mondja, hogy ez a fotó Mr. Scratch-et ábrázolja, a hasonmásunkat, akit a sötét erő hozott létre. De az egyelőre nem tiszta számunkra, hogy Alice hogyan jutott a birtokába ez a fotó. És vajon Scratch, vajon figyelte vagy követte Alice-t. Még gigantikus lakás, azt a mindenit. Van itt egy kamera rákötve valamire. Alice's video camera. No memory card inside. Alice videókamerája, amiben nincs memóriakártya. Oké. Video art dock on screens mult. Focal point of the dark place. Érdekes. Első rész, és itt egy memóriakártya. Alice's memory card.
Na nézzük, mi van rajta. Wow! When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me. Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. Then Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. We argued. Things went wrong. And he was just gone. Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. Hell, I do too sometimes. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Alan was back. Haunting me. Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. My nightmares caught on film. And this is the focus of my new exhibition. To show people the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place. Alice. Scratch was terrorizing her. Why? The Dark Place. The Art of Alice Wake. Hát ebben a videófelvételben Alice mesélt arról, hogy mielőtt Ellennel találkozott volna, azért itt New Yorkba, hogy művész legyen, és a művészetéből megpróbáljon megélni. De találkoztak Ellennel, egymásba szerettek, és együtt éltek végül, és kettőjük művészetében az volt az egyik lényegi különbség, hogy Ellené hozott főleg pénzt, Alice annyira nem. De Ellen próbált neki munkát találni úgy, hogy ő fotóztatta, Alice fotóztatta be ugye a könyveinek a borító, meg promóképeit. Viszont Alice ez valamilyen szinten mindig zavarta, mert úgy gondolta, úgy hitte, hogy Ellen valószínűleg erőlteti ezt a kiadónál, hogy a feleségével készítsék ezeket a promófotókat. Aztán ugye jött a történetben az a rész, amikor Ellen elért egy
egy művészi blokkot, és nem tudott könyvet írni. És akkor próbáltak Bright Falls-ba elutazni, egy kicsit kiruccanjanak, és ott titokban Alice elintézett egy találkozót egy terapeutával, hogy segítsen el ennek megszüntetni ezt a művészi blokkot, aztán amiatt összevesztek, megtörtént az első Ellen végjátéknak a cselekménye, Ellen ugye eltűnt, állítólag, Alice is így mondja, hogy állítólag megfulladt, de úgy érzi, hogy az emberek őt hibáztatják azért, mert Ellen meghalt, már aki hibáztatja őt persze. Eltelt 6 év, és Alice elkezdett éjszaka írógép ketyegéseket, kattogásokat hallani, és úgy érezte, hogy Ellen visszatért, őt kísérteni, csak ez a fajtája Ellennek sokkal mérgesebb és sokkal agresszívabb volt, mint a valódi, aki ugyanúgy hajlamos volt néha dükitörésekre, de nem ennyire. És azt csinálta, hogy a lakás különböző pontjában mozgásérzékelős fényeket és kamerákat szerelt föl, hogy amikor ezek a szellemjárások idézőjelben megtörténnek, akkor azokat meg tudja örökíteni, és ebből készítette el az újabb kiállítását, aminek az a címe, hogy The Dark Place, The Art of Alice Wake. És olyan érdekes volt figyelni ezen a videófelvételen, hogy akárhányszor erről a gonosz, dühös Ellenről beszélt, meg a sötét helyről, meg a szellemjárásokról, mögötte a lámpa elkezdett pislákolni, de csak akkor. Na, másszunk be ebbe a kivetítőbe. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. The story had brought me here, brought me nowhere, looped me back. I was writing the story, and in the story I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing.